Sziasztok! E heti videónk a Shure Mikroelektronika Alfocus 80 HD-ját fogja nektek bemutatni. Ez egy tartós teszt, amit az Zenith hálózatából hoztunk nektek. Ezeket a Shure ALFO plusz 80 HD rádiókat mindenképp nagyobb állomások gerinc vonalaként használjuk mi. Optika után igazából az első rendű eszköz, ami ki tudja váltani az optikát. Most a cégünk körülbelül 13 linket használ, ami gyakorlatilag most folyamatosan üzemben van. Teljesen stabilan működnek. A távolságok azok teljesen változóak, van amelyik kilométeren belül vannak, de vannak egészen 3,5-3,6 kilométer távolságra felszerelt rádiók is. Igazából a zivatarok, a nagyon nagy esőzések tudnak problémát okozni a rádiós kapcsolatban. Mivel hogy ugye a rádió egészen 18 decibelig tudja állítani a teljesítményét, anélkül, hogy elvesztené a kapcsolatot. Viszont, hogyha már ha a teljesítmény maximum megy a rádió, és az esőzés mértéke olyan nagy, hogy már a csillapítás miatt az ellenoldalon minusz 70 dB körüli jelszintet nem tud összeállítani, akkor ugye hiába moduláció, a teljesítményállítás, akkor viszont meg fog szakadni a rádió. Igazából, hogyha soha nem esne eső, akkor teljesen jó lenne, mert 10 km-ig sagán működne a rádió. De viszont ezt bele kell számolni, és így az elméleti távolság az a 99,98%-os rendelkezési állás mellett ez lecsökken 2 km-re. Hát ezek a dedikált rádiók, ezek gyakorlatilag kivétel nélkül mondhatom, hogy a 40 decibel, mínusz 40 decibeles vételi érzékenységre vannak optimalizálva. Tehát, hogyha ez a jelszint megvan, akkor a maximális moduláción tud működni a rádió, tehát a maximális sebességet fogja produkálni. A 80 GHz-es rádiót beállítani gyakorlat nélkül, vagy kevés gyakorlattal, hát elég kínos tud lenni. Az antennának kb. 1 fokos nyílásszögön belül kell látniuk egymást. Ha ez nincs meg, akkor gyakorlatilag nem indul el a szakasz, nem csatlakozik össze a két rádió. Van egy feszültség kimenet, ami arányos a jelszinttel. Tehát ha rá csatlakoztatok egy multimétert, és akkor elkezdem állítani az antennát, mihelyt meglátja az ellenoldalt, azonnal kapok egy feszültségértéket, ami a nyereséggel együtt növekedni fog, hogyha kezd irányba állni az antenna. Tehát ez egy igen nagy segítség. Hát a Shure rádiónál ugye, hát előny is, meg probléma is, hogy két Ethernet porton kommunikálhatunk a rádión keresztül. Hát nálunk az OSPF protokoll sikerült erre a feladatra befogni, úgyhogy a két 1 gigabites linkből csináljunk egy 2 gigabites forrást. De ezeket a rádiókat több mint két éve használjuk mi, és igazából véleményem szerint az egyik legbízhatóbb rádiók közé tartozik. Ebből a típusból még semmit nem vittünk vissza a garanciába, azért, hogy bármilyen problémája is lenne neki. Tehát ahogy feltettük, túl vagyunk a beállításokon, végre a konfigot sikerül megcsinálni úgy, ahogy nekünk kell, onnantól tökéletesen működnek. Köszönjük megtisztelő figyelmeteket, amennyiben bármilyen kérdés merülne fel bennetek, ne habozzatok, keressetek elérhetőségeinken. És ne felejtsetek el feliratkozni a csatornánkra, amennyiben nem tettétek volna még. Sziasztok, jövő héten újra látjuk egymást!